many respirations do we have? I'll get some ketamine. 150 ketamine is in. 1, 2, 3. Careful. ...2011, Borneo, Malajzia. Egy nemzetközi kutatócsoport különleges küldetésre indul. Céljuk egy olyan faj megmentése, amelynek életmódjáról, szokásairól alig tudunk valamit. A trópusi esőerdők világszerte rengeteg növény- és állatfajnak nyújtanak otthont. Ezek egy része még felfedezésre vár, egy részét pedig már leírta a tudomány. A borneói orrszarvú valahol félúton van a tudományosan leírt és a még ismeretlen állatfajok között. Nincs még egy orrszarvú, ami ilyen rejtőzködő életet élne. Megpillantani szinte lehetetlen, ezért az orrszarvúra kíváncsi kutatók kénytelenek bevetni a legfejlettebb technológiát. Felvételeik minden kétséget kizáróan bizonyítják, hogy a borneói orrszarvú nem pusztult ki. Egyelőre. A vadon élő orrszarvúak egyedszáma szerte a világon ijesztő mértékben csökken. Az élőhelyek elvesztése, az orrvadászat több fajt a kipusztulás szélére sodort. Mivel a szabadon élő állatok sorsa ilyen bizonytalan, különösen fontos, hogy valami megoldást találjanak a fogságban élő állatok szaporítására. De van egy probléma. Az orrszarvúfélék ugyanis kevés kivételtől eltekintve nem hajlandóak fogságban szaporodni. ...2008. április. A fővárosi állat- és növénykertben nagyszabású előkészületek zajlanak. Az újonnan készült Afrika kifutó készen áll a déli szélesszájú orrszarvúak befogadására. A hatalmas állatok átköltöztetése azonban nem egyszerű feladat. A műveletet dr. Sós Endre, a Budapesti Állatkert főállatorvosa irányítja. Az elképzelés szerint az orrszarvúakat altatás nélkül egy betonelemekből felállított folyosón keresztül terelik át a régi kifutóból az új helyre. Senki sem tudja, hogy a több tonnás állatok hogy reagálnak majd az új helyzetre. Először a jól megtermett bika, Easy Boy vág neki az útnak. Mint a szélesszájú orrszarvúak általában, Easy Boy is óvatos, és neki is megvan az a szokása, hogy a vele együtt nevelkedett nőstényekre úgy tekint, mint a testvéreire. Furcsa, de igaz. A szoros közelség, az összezártság ezeknél az állatoknál egyáltalán nem kedvez a szaporodásnak. Sőt, gyakorlatilag blokkolja a vágyakat. De a helyzet nem reménytelen. Laila, a másfél éves nőstényborjú, Easy Boy lánya. A jókora orrszarvút gondozója Cifra Péter cuclis üvegekkel csalogatja maga után. A módszerből sejteni lehet, hogy gondozó és orrszarvú között különleges kapcsolat áll fenn. És valóban, Laila története mindennek elmondható, csak szokványosnak nem. Néhány évvel ezelőtt egy német kutatócsoport azzal a forradalminak tűnő ötlettel állt elő, hogy az orrszarvúak igenis szaporíthatóak fogságban. Dr. Thomas Hildebrandt és a berlini Leibniz Állatkerti és Vadvilágkutatási Intézet munkatársai bejárták az egész világot.
Állatkertről állatkertre utaztak, és addig próbálkoztak a déli szélesszájú orrszarvúak mesterséges termékenyítésével, amíg végül siker nem koronázta erőfeszítéseiket. Az első fogékony nőstény Lulu, a budapesti állatkert déli szélesszájú orrszarvúja volt. A termékenyítéshez a kutatók Easyboy spermáját használták fel. A beavatkozás sikerült, és Lulu végre vemhes lett. ...2007. január, Budapest. Lulu már órák óta vajúdik. Este 6-kor megtörténik a várva várt esemény, és Lulu egy egészséges borjúnak ad életet. Laila igazi tudományos szenzáció. Ő a világ első mesterséges termékenyítéssel fogant orrszarvúja. Laila bizonyíték rá, hogy a Thomas Hildebrandt által kifejlesztett eljárás működik. A kérdés már csak az, meddig fejleszthető tovább, illetve alkalmazható-e más orrszarvúfajok esetében is. ...2011. január. Dr. Hildebrandt ezúttal Malajziába érkezett, hogy tudását a borneói orrszarvúak szolgálatába állítsa. Thomas Hildebrandt és csapata kockázatos beavatkozásra készül. A cél szaporodásra bírni a borneói orrszarvúak utolsó fogságban tartott példányait. A borneói orrszarvú a szumátrai orrszarvú egyik alfaja. A vadonban kevesebb, mint 50 példány maradt. Fogságban pedig ennek a 10. A kockázat nagyon nagy. A kutatók gyakorlatilag az utolsó élő példányokkal dolgoznak. Egy ilyen kis populációnál a legkisebb hiba is végzetes következményekkel járhat. The idea came up for this project about 15 months ago, when we checked TamTam the first. 15 hónappal ezelőtt kezdtünk hozzá a munkához. Felmértük TamTam egészségi állapotát, aztán sikerült örökítő anyagot is nyerni. Ez nagyon ígéretes kezdet volt. A team, amelyben dolgozom, egyike a kevés csapatnak a világon, amely veszélyeztetett állatfajok megóvásával foglalkozik. Jelenleg nekünk van a legnagyobb tapasztalatunk az orrszarvúak terén. One of the leading group for rhino reproduction work. In a moment, the number of individuals here. Sajnos borneói orrszarvúból olyan kevés maradt, hogy a természetes szaporulattal nem lehet fenntartani ezt az alfajt. Még az sem biztos, hogy mi sikerrel járunk. Megteszünk minden tőlünk telhetőt, és egy komoly nemzetközi csapat segítségével megpróbáljuk szaporítani őket. We hope that we bringing all these people together. Ha sikerül, a populációnak jó esélye van a fennmaradásra. Ha nem, akkor nagyon valószínű, hogy örökre eltűnik a föld színéről. If not, then it is very likely that we lose this species. Borneó több szempontból is különleges hely. A földkerekség harmadik legnagyobb szigetét egykor óriási kiterjedésű, egybefüggő esőerdők borították, melyekben nem kevesebb, mint 13 főemlős, 150 hüllő és kétéltű, 350 madárfaj és 15 000 növényfaj talált otthonra.
A borneói esőerdők olyan ritka és csodálatra méltó fajok számára nyújtanak otthont, mint a törpe elefánt, a nagyorrú majom, vagy az orángután. De nem a borneói orrszarvú az egyetlen vastagbőrű, ami a kihalás szélére került. Csehországban, a Dvůr Králové állatkertben vagyunk. Európai viszonylatban hatalmasnak számító kifutóival és sokszínű állatgyűjteményével Dvůr Králové kedvelt célpontja felnőtteknek és gyerekeknek egyaránt. Dr. Sós Endre nem azért jött, hogy az afrikai szavanna élővilágában gyönyörködjön. A fővárosi állat- és növénykert vezető állatorvosa azért érkezett ide, hogy saját szemével lássa a világ legritkább orrszarvúját. Jelenlegi ismereteink szerint az északi szélesszájú orrszarvú 2008-ban kipusztult a vadonból. Ez azt jelenti, hogy a Dvůr Královéban tartott példányok alfajuk utolsó képviselői. Sajnos azonban ők sem hajlandóak fogságban szaporodni. Ha nem sikerül tenni valamit, az északi szélesszájú orrszarvú hamarosan a múlté lesz. 2008. május, Lapalala vadrezervátum. ...36 000 hektárnyi érintetlen vadon Dél-Afrikában. Ideális helyszín a génvadászatra. A dr. Thomas Hildebrandt által vezetett nemzetközi állatorvos csoportban ott van dr. Sós Endre, a budapesti állatkert állatorvosa is. A mesterséges szaporítási kísérleteknél komoly problémát jelent a beltenyésztés. Mióta kiderült, hogy az orrszarvú örökítőanyag mélyhűtve hónapokra tartósítható, elhárult minden akadály a vadon élő állatokkal való kísérletezés elől. Ez az első alkalom, hogy állatorvosok vadon élő orrszarvú bikákat próbálnak rábírni génjeik átadására. Megpillantották az első orrszarvút. Szép, kifejlett bika, láthatóan kiváló erőnlétnek örvend, és esze ágában sincs bevárni üldözőit. Megpróbál menekülni, de a helikopterrel szemben nem sok esélye van. Egy jól irányzott lövés és az altatószer hatni kezd. A bódítás nem mindig sikerül elsőre. Ez a bika még mindig nagyon éber, ezért a földi csapatnak kell kézbe vennie a dolgokat. Mondta nekem a Sean, hogy menjek vele és csak mellette maradjak. Körülbelül 30 másodperc után ez megdőlt ez a történet, mert az orrszarvú felén fordult, volt velünk egy helyi vadőr is, és 3-3 felé szaladtunk. Volt egy kis bokorsáv, akit mindenki próbált a megfelelő módon használni, és utána próbáltam mellé kerülni. Ugye az volt a feladatom, hogy a farkát tartsam az orrszarvúnak. Ez viszonylag rövid ideig sikerült, és egész jól éreztem az ütemét, hogy merre fordul az orrszarvú, merre kell a farkát tartani. Gondoltam, hogy abszolút kontroll alatt történik minden. Utána egyet erősebbet fordult, és közben sikerült a lábára rátenni ezt a kötelet. Na, innentől fogva nem volt kontroll alatt az orrszarvú. Az orrszarvú megfeszítése és a 8-10 ember, azok igazából nincsenek egymás arányban, tehát nagyjából ez teljesen felesleges volt. Miután a bikát alkalmasnak találták a spermavételre, a szakemberek egy elektroejakulátornak nevezett készülékkel veszik rá az örökítőanyag átadására. Néhány perc is megvan a szükséges minta. Az értékes géneket rejtő edényt a kutatók azonnal biztonságba helyezik. 2008. szeptember, Dánia. A termékenyítési kísérletek ezúttal a koppenhágai állatkertben folytatódnak. A mélyhűtött spermium hosszú utat tett meg Afrikától Európáig.
Ez az első alkalom, hogy fogságban élő orrszarvú termékenyítéséhez a vadonból származó örökítőanyagot fognak felhasználni. Dr. Hildebrandt kollégája Robert Hermes felel a minták előírásszerű kiolvasztásáért. Az ő feladata annak megállapítása is, hogy a spermiumok átvészelték-e a fagyasztást. Dr. Hermes idegörlő perceket tölt a mikroszkóp fölé görnyedve. Die Kleinen sind super! Minden rendben. Az ivarsejtek életben vannak. Az állatorvos csoport teljes készültségben várja a mintát. Dr. Hildebrandt gyakorlott mozdulatokkal vezeti be a pálcát a nőstény ivarszervébe. De hiába minden próbálkozás, a koppenhágai nőstényt nem sikerült teherbe ejteni. ...2011. január. Malajzia. Az erdőtüzek, az erdőirtás és az olajpálma ültetvények egyre nagyobb területeket hódítanak el az esőerdőktől. A megmaradt erdőfoltok elszigetelődnek egymástól, megnehezítve az erdőlakók vándorlását. Petra Krecsmár az egyik kulcsfigurája annak a természetvédelmi programnak, ami ezeknek az egymástól elválasztott élőhelyfoltoknak az összekapcsolását és a kiirtott esőerdők újratelepítését tűzte ki céljául. A természetvédelmi program megkülönböztetett figyelmet fordít a borneói orrszarvúak megmentésére. Felvetődhet a kérdés, hogy vajon érdemes-e ennyi energiát fordítani egyetlen faj védelmére, amikor Borneón se szeri, se száma a segítségre szoruló, kipusztulás szélére sodródott fajoknak. Petra Krecsmár és munkatársai meg vannak győződve róla, hogy a borneói orrszarvú kitüntetett figyelmet érdemel. A borneói orrszarvú fajvédelmi program koordinátora vagyok. Ez a Szaba tartományban zajló program több intézmény együttműködésével valósul meg. A berlini Vadvilágmegőrzési Intézet, a Lipcsei Állatkert, valamint a Dampörmen reklámügynökség részvételével. Ennek a közös munkának az elsődleges célja a borneói orrszarvú megmentése a kihalástól. A rejtőzködő életmódot folytató orrszarvút ugyanis afféle ernyőfajnak tartják. Olyan fajnak, ami fennmaradásával egész életközösségek jövőjét biztosítja. Ezeknek az állatoknak a létezése garantálja, hogy növény- és állatfajok ezrei maradnak fenn a jövő generációi számára. Minden mesterséges termékenyítési eljárás ugyanazzal a lépéssel kezdődik. A kutatóknak valahogy örökítő anyagot kell nyerniük a reménybeli apától. Tam-Tam egy szépen fejlett bika. Tömege közel 1 tonna, testhossza majdnem 3 méter. Az altatási protokoll az hasonló, mint eddig a szélesszájú orrszarvúaknál használatos volt. Kapott egy 2 kombinációból álló injekciót, ezt kézből beadta a helyi kollega, és most várunk arra, hogy olyan hatást legyen, hogy hozzá lehessen nyúlni az állathoz. 10 percnél járunk, körülbelül még 10 percet várunk, és akkor a füleket betömjük, a szemeket letakarjuk, és elkezdődik a tényleges munka, infúzió bekötése, újabb altatószer adása, akkor lehet majd ténylegesen megközelíteni az állatot. Az állatot először elaltatják, majd miután meggyőződtek róla, hogy az állapota stabil, előkerül az elektroejakulátor. A saját fejlesztésű műszert dr. Hildebrandt vezeti be az állat testébe. A megfelelő időben alkalmazott elektromos impulzusok kiváltják az ejakulációt.
Az állatorvosok kezében ott a szükséges minta. Ha minden a tervek szerint halad, az örökítő anyagot hamarosan beültethetik egy nőstény testébe. De még mielőtt erre sor kerülne, el kell végezni néhány rutinvizsgálatot. A tét óriási. Jelenleg ugyanis Tamtam az egyetlen olyan fogságban tartott borneói orrszarvú, amelytől örökítő anyagot lehet nyerni. Az eredmények nem túl bíztatóak. Tamtam spermája a mikroszkópos vizsgálat tanúsága szerint nem alkalmas a termékenyítésre. A kutatók nagyon csalódottak. Minden természetvédelmi programban adódnak nehézségek. Ilyen esetben nagyon fontos az elkötelezettség és a kitartás. Thomas Hildebrandt azt tervezi, hogy 2011. júliusában visszatér Borneóra, és újra megpróbál örökítő anyagot nyerni az utolsó fogságban élő borneói orrszarvútól. Az orrszarvúakkal való munka rengeteg kihívást tartogat a szakemberek számára. Ezek a történelem előtti időkből származó állatok minden változás dacára ragaszkodnak a maguk megszokott, nyugodt életviteléhez. Hogy ezt az életmódot mennyire lehet összeegyeztetni modern világunkkal, és hogy a technológia vajon képes-e segíteni egy ilyen ősidőkből itt maradt élőlényen, azt a jövő dönti el.